Üdvözlöm Önöket! Az Zentai Magyar Kamaraszínházban bemutatták az Estik című előadást. A 8 személyes darabot Mezei Kinga rendezte. Az előadás Kosztolányi Dezső Esti Kornél szövegei alapján készült. Érted-e, amikor azt mondom neked, hogy hiszen ezek a tiszavait, és a betűs, az írás megyő élek, gyűrűnte. Verebes Judit 2017-ben diplomázott az Újvidéki Művészeti Akadémia színész alapszakán. Azóta a Zentai Magyar Kamaraszínház színművészeként dolgozik. Az Estik című darab kapcsán állítja, kihívást jelentett számára a próba folyamat. Nagyon érdekes volt a próba folyamat abból a szempontból, hogy ez számomra megint egy újszerű volt. Ez egy nagyon aprólékos munka volt, legalábbis én annak élem meg. És szerintem mindenki részéről egyénileg és kollektívan is. Tehát az egymásra hangolódás egy nagyon fontos pillére ennek az előadásnak és a próba folyamatnak. Mert valahol vannak olyan részek, ahol együtt kell lélegezni, tényleg nagyon egymásra kell hangolódni, és akkor tud csak megszületni az összmunka. De ugyanígy egyénileg is vannak nagyon pici nüanszok, amiket meg kell találni, még a kisebb-nagyobb szerepekben is. Tehát, és ez nekem is érdekes volt, hogy milyen mélyre lehet ásni egy-egy figurában, attól függetlenül, hogy nincsenek oldalas szövegei, hanem jelenetről jelenetre megjelenik pár mondat erejéig, és ebben az esetben, hogy dolgozunk ki egy figurát. Azonnal foglalj helyet! Köszönöm! Becsatítom! Meghallgatod! Miért nézed az ember? Miért hallom a vándorbolygó robogását? Miért látom a csillag? Balázs Áron vendégművészként működött közre az Estik című előadásban. Első alkalommal dolgozott együtt a Zentai Magyar Kamaraszínház fiatalos társulatával. A 8 szereplős darabban az Esti Kornél novellákban körvonalozódó Kosztolányi Dezsőt alakította. Szerintem egy nagyon nagy kihívás volt az alkotócsapat részére, mivel ugye ez egy regény töredékek és novellácskák lettek ugye összeollózva, végül is az lett dramatizálva, színpadra helyezve, párbeszédek lettek alakítva belőle, és szerintem így most, tehát rengeteget mi is ugye dolgoztunk, alakítottunk, kerestük a helyzeteket, de szerintem egészen jól működik. Az alkotók szerint a darab alapját képező Esti Kornél novellaciklus szövegvilága töredékes, és ezt a tulajdonságát a dramaturgi munka során is igyekeztek megőrizni. Góli Kornélia dramaturg elmondta, sok kihívással járt Kosztolányi Dezső szövegeinek színpadra adaptálása. Ezek a novellák nem egy az egyben dramatizálhatóak, úgyhogy a történetnek a fele dialógusszerű, a másik fele pedig tömve van, tehát a legizgalmasabb, legérdekesebb részek azok, amik az írónak a fejében, a szereplőknek a fejében, a belső monológok, amik elhangzanak. Nyilván ehhez kellett találni egy olyan kulcsot, ami a színpadon is esetleg működhet. Nem szeretném elárulni, hogy mi az, amit mi megtaláltunk, hiszen szeretném, hogy eljönnének a kedves nézők is megtekintenék az előadást. Tehát vannak olyan képzett szereplők és valós szereplők, akik keverednek, kavarodnak a színpadon, és hát nyilván ez volt az irányvonal, ami mentén próbáltunk haladni, és az, hogy nagyon erősen próbáltuk megtartani, meg először is megragadni, azután pedig megtartani a Kosztolányinak ezt az általunk tolmácsolandó világát. Becsületet, erőt, majdnem mindent, ennyi pénz inkább nyűg volt sem, mint könnyebbség. Soha sem vágyakoztam felső üzsdári dolgokra. Világilletemben vajas kenyeret vacsoráztam és vizet ittam rá. Csak a komisz cigarettát szerettem. És a komisz nőket.
Az idei évadban az Estik volt a hatodik bemutatott darab a Zentai Magyar Kamaraszínházban. Mezei Kinga darab rendezője, legutóbb 2 éve dolgozott együtt a társulattal. A Kinga mint pedagógus is megállja helyét, mint rendező is, és mint barát is, és ebből kifolyólag Góli Kornéliával együtt készítettek egy olyan szöveget, amivel az úgynevezett műhelymunkát lehetett végezni itt a Zentai Magyar Kamaraszínházban. A mi nézőink már több évtizede, hogy így mondjam, akik előttem is itt tartották a lelket, és a nézőket is folyamatosan kiszolgálták, folyamatosan olyan változatos színházi előadásokat hoztak ide, amelyek úgy nevelték a nézőket, vagyis úgy irányították, hogy mindenféle előadásra nyitottak. Tehát nem csak egyféle előadás, nem csak avantgárd, vagy nem csak klasszikus, vagy nem csak tánc előadásokat nézhetnek, hanem ezekből mindből nézhetnek. A Zentai Magyar Kamaraszínházban várhatóan még 2 előadást mutatnak be ebben az évadban. Varázslatos és fergeteges estén vannak túl azok, akik részt vettek a Múzeumok Éjszakája rendezvénysorozaton Szabadkán. A múzeumokon, a kiállítótermeken és a játszóházakon kívül különféle koncertek várták a látogatókat. Már délután hömpölygő tömeg árasztotta el Szabadkát, ahol több mint 30 helyszín készült az estére. A Múzeumok Éjszakáján most először kitárta kapuit a látogatók előtt az újonnan felavatott zsinagóga, és talán nem túlzás, ha azt mondjuk, hogy az egyik legnagyobb érdeklődés övezte. Tömegesen vonultak befelé az emberek, bent pedig ámulatba esve lesték a pompás épületet. Nagyon meg vagyok illetődve, leppet nagyon szépen van berendezve, úgyhogy nagyon tetszik. Nem kevésbé volt hatalmas az érdeklődés a Szabadkai Városi Múzeum tárlatai és gyermekműhelye iránt. Tavaly mintegy 8000 személy látogatott el a képek és alkotások világába. Idén ennél is többen jártak ott. Idén például még meg sem várták a kapunyítást, már jöttek be az emberek, úgyhogy sokkal nagyobb az érdeklődés, mint tavaly volt. Úgy vettük észre, hogy évről évre egyre többször látjuk azt, hogy az emberek már egy hónap előtt is elkezdenek róla kérdezősködni, hogy mi lesz a program, mit tudunk ajánlani, és mondhatom azt, hogy évről évre több és több ezer ember jön el hozzánk. Tehát tavaly is több mint 8000 ember látogatott el hozzánk, úgyhogy idén is legalább ennyi látogatót, nézőt várunk ide. A Szabadkai Városi Könyvtár ez alkalomból egy rendhagyó programmal várt a látogatóit. Elsősorban a bátrakat és bevállalósakat. A sportmászást próbálhatták ki az érdeklődők. Az ötletet Bognár Nóra és Milos Milenkovics fényképkiállítása adta, amely a sportmászás legizgalmasabb pillanatait idézi fel. Nóra maga is falmászó. A lényeg maga az volt, hogy látszódjon az embereken, hogy tényleg mennyire összetett ez a sport, hogy az arcukon látszódjon, meg magukon a testükön, hogy mennyire igyekeznek ugye, kihozni magukból a legtöbbet. Felmásztam a fal tetejére, és onnan fényképeztem lefelé, vagy pedig amik olyan természetellenes, tehát azokat már Photoshopban átdolgoztam, hogy kiemeltem egy szint, és azzal dolgoztam, azzal próbáltam minél többet kifejezni, a hangsúlyt ráfektetni a dolgokra, és így tovább. Mennyire népszerű Szabadkán a hegymászás, illetve ez a sport? Hát voltak jobb évek is, jelenleg körülbelül 150 tagunk van, a legaktívabbak egyike a sportmászó szakosztály, illetve a falmászók. Milyen korban lehet ezt elkezdeni egyáltalán? Mert itt egészen picike gyerekeket is látunk, akik megpróbálják. Hát legjobb egész pici korban természetesen elkezdeni, mert már ilyen 20-25 évesen sportmászásban majdnem, hogy nem öregnek számít a versenyző. Milyen szerepet vállalnak itt a Múzeumok Éjszakája kapcsán belül? Hát itt a Városi Könyvtárnak ebben a kis termében felállítottak egy ideglenes falat, amin a gyerekek, illetve a
felnőttek is kipróbálhatják a falmászást, és megismerkedhetnek vele. A múzeumok éjszakája a falakon kívül is zajlott. A járókelők veterán kocsikat, motorokat csodálhattak, míg egyik helyszínről a másikra eljutottak, vagy egyedi készítésű ruhadarabokat vásárolhattak. Mit lehet tudni az Evetke ruhaköltemények? Hát arról azt lehet tudni, hogy egyedi készítésű ruhák, általában jó színesek, és ilyen mindennapi viseletre vannak kitalálva. Most jelenleg az történik itt, hogy ilyen ultra leárazás van, tehát nagyon olcsón lehet hozzájutni, mivel ilyen próbadarabok, vagy ilyen egy-egy darab készült belőlük, vagy divatbemutatón egyszer bemutatott, és akkor utána kimostam, szóval, hogy ilyen ruhák vannak most, és a bevétel, ami ebből származik majd, ezt a Félix Macskamenhelynek fogjuk adni, és itt a helyszínen lehet rávasalni ilyen kis cuki cica fejeket a ruhákra. A befolyt összeget jótékonysági célra fordítják majd. A múzeumok éjszakája rendezvénybe színházak, egyesületek, kávézók is bekapcsolódtak. Ősbemutatót tartott a Szabadkai Népszínház Magyar Társulata. A Mi történt Baby Jane-el című pszichológiai drámát Harry Farrell regénye alapján Ernyei Bea és Galambos Péter ért a színpadra. Magyarul először láthatjuk színpadon Jane és nővére Blanche családdrámáját, ami egy testvérpár kapcsolatáról, egymás iránti mély irítségéről és félelméről szól. A thrillerbe hajló történetet Libor Katalin díszlete tette filmszerűvé. A díszlet az hálókból áll, a falak műanyaghálókból vannak, nyomtatott műanyaghálókból, és ez olyan varázslatot tud, hogyha mögötte világítunk meg valakit, akkor megjelenik, egyébként eltűnik, lehet leválasztani tereket egymásról, pillanatok alatt megváltozik a teljes helyszín. Blanche mozgás korlátozott. Mozgástere szűkös, nem több, mint a szobája, ami később lecsökken az ágyára. Ami viszont mondjuk nekem feladta a feladatot, ez a bénaság, ugye, hogy deréktől lefelé nem mozog az ember. Tehát, hogy ennek ellenére minden érzelmi amplitúdot igyekszünk eljátszani. Ettől legalább megmozdulna bizonyos alkalmakkor, de hogy tényleg ez nekem egy kihívás volt, de nagyon örültem neki. Bár az előadás öt szereplős egy hatalmas Baby Jane monológnak tűnik, Pesic Mónikának hatalmas mennyiségű szöveget kellett elsajátítania. Az első olvasópróbán így végigolvastuk a darabot, és így tudatosult bennem, hogy a 45 oldalból két oldalon nem vagyok, és 16 ilyen 6 kilós monológom van, akkor így megijedtem, és elkezdtem számolni a napokat, és akkor kiszámoltam, hogy naponta 3 oldalt kell tökéletesen megtanulnom ahhoz, hogy a főpróba hétig tökéletesen tudjam a szöveget, meg még a dalok, ugye, a dalszövegek is ilyenek, és azokból sokkal több versszakolt, én megtanultam mindegyikből az egészet, aztán persze azok vagdosva lettek, meg átrakva, meg minden, de végül is igen, hát úgy nézett ki, hogy 10-től 2-ig próba, 2-kor hazamentem, 3-tól 5-ig szöveget tanultam, 6-ra visszajöttem a próbára, 10-kor hazamentem, 11-ig szusszantam egyet, és éjjel 2-ig tanultam, és reggel 6-kor keltem, és 9-ig szöveget tanultam, és a biciklin a dalokat tanultam. De sokkal előbb, tehát igazából az történt, hogy aztán így ráállt az agyam, úgyhogy az első 2 hétben tudtam a szöveget. A rendező Galambos Péter nem akart nyilatkozni, de azt megtudtuk, hogy régóta foglalkozik a függőség különböző fajtáival, és az előadás is lényegében függőségtörténet. Ez az első színpadi adaptációja ennek a történetnek, mert hogy ugye filmet azt ismerjük, vagy sokan hallottak róla, vagy van már egyéb is? Én nem tudok egyéb színpadi adaptációról, meg hát ez elég bonyolult, mert a regény, ami az egyik kiinduló pontunk volt, azt nem is fordították le magyarra, tehát ez csak angolul van meg, és abból is merítettünk, de ez nem a regénynek a színpadi adaptációja, ez egy sokkal több helyről összerakott, és a saját
tapasztalatainkból, meg ismerőseink tapasztalatából, meg kutatásainkból összerakott, és a filmekből is valamennyibe került, tehát ez egy sok helyről összerakott szövegkönyv, szóval ilyen módon biztos, hogy nincs sehol, de azt nem tudok róla, hogy magyar színházban biztosan nem, de lehet, hogy Amerikában vitték színpadra ezt a regényt. Ez egy szélsőséges családtörténet, egy gyönyörű évű dramaturgiai megoldással, de hogy ezen belül, vagy erre ráhúztatok egy nagyon erős függéstörténetet, ami nem okvetlenül csak az alkohol, hanem akár a hírnévtől való függés, vagy akár a szeret egymástól való függés is. Tehát akárhogy boncolgatom, ez oda-vissza függéstörténet. Nagyon örülök, hogy ezt mondod. Én tényleg nagyon örülök neki, mert egyáltalán nem arról van szó, hogy most itt egy alkoholistát ábrázolunk, hanem azt mi nagyon régóta kutatjuk Péterrel a függőségeket, ez sokkal bonyolultabb, mint hogy vannak alkoholisták meg drogosok. Azt kevesen tudják, hogy a szerfüggők, az alkoholisták hozzátartozói társfüggők, tehát ők is függők. Vannak úgynevezett lelki függőségek, mint a hírnév, vagy játék, vagy vásárlás. Nagyon sok evés, sok minden van, és vannak a szerfüggők. De igazából ugyanaz az alapja, és ugyanaz a felépülési módja is, amiből most egy picit próbáltunk megmutatni. Úgyhogy igen, így van, amit mondasz, hogy itt két ember története van, egy szerfüggő és egy társfüggő egymással való viaskodása, és valami megoldási út lehetőséget próbáltunk bele rejteni. Ez volt az eheti kulturális tartalom, a jövő héten újabbakkal várom Önöket, viszontlátásra!